Azért lett ez a cím, Térhajlatok és áthatások, mert most már egy ilyen 50 éves életmű után az ember óhatatlanul elkezdi fölmérni, hogy tulajdonképpen mi is volt az, amit csinált, mi az, ami mozgatta, és rá kellett döbbenjek, hogy igazából egész életemben, egész fiatal korom óta a tér érdekelt. És a térnek a különböző megfogalmazásai, lehetőségei, a tér által elindított gondolatok és a tér megértése. És aztán tovább fejtve ezt a gondolatot, arra jöttem rá, hogy ugye én tanítok a térről a hallgatóimnak, és azt tanítom, hogy a tér az a lehetséges mozgásainknak az iránya és a lehetősége és a területe. Na most, ugye, hát akkor mik is ezek a térhajlatok, amikkel én kísérletezek? Hát tulajdonképpen ugye nem statikus, a tér az sohasem statikus, mert vagy mi mozgunk, vagy körülöttünk valami mozog, állandóan a Föld, az egész világműemberség mozgásban van, tehát amit egyenesnek képzelünk, annak is egy íve van. Tehát a mozgás mindenben benne van, és maguk a terek is, amikben mozgunk, vagy amit létrehozunk, azok is folyamatosan változnak, újabb terek nyílnak belőle, és igazából a munkásságomban talán ez a vezérfonal, a terek, a megnyíló terek, ahova én meginvitálom a nézőket, és reményeim szerint megtalálják azokat a bizonyos kalandokat, vagy azokat a különös dolgokat, amit addig nem ismertek, és talán itt találkozik az ismeretlennel, hogy végül is ami már ismert, azzal nem érdemes foglalkozni, az már létezik, az már benne van a köztudatban, de ami az ismeretlen határán van, ott kezdődik el működni a művészet, és ott kaphatjuk a művészettől a sejtéseket és az esetleges új irányoknak a lendületét. A beszédemben elég nagy teret szentelek a mester-tanítvány viszonynak, amit ez a kiállítás rendkívül nyilvánvalóan dokumentál, hiszen 25 tanítvány, ha jól tudom, de lehet, hogy több állít itten ki az Ádámmal együtt. Azt gondolom, az egészen különleges körülmény. Tehát az, hogy egy művésszel ilyen sok volt tanítványa vállalja a tanítványi közösséget, hiszen hatások érik az embereket, de nem mindig szívesen vallják ezt be, vagy beszélnek róla. És igen, gyakran egy mester nyomasztó inkább, mint bátorító. Az az érzésem, hogy Ádám egy bátorító típusú mester lehet. Ezen túl pedig hát arról is beszélek, hogy maga ez a mester-tanítvány viszony ma szinte eltűnőben van körülöttünk, legalábbis úgy látszik, és ezért kell róla beszélni, mert a mester-tanítvány viszony, azt gondolom, hogy az egész művészetnek, de általában véve gondolom a mesterségeknek, minden szellemi munkának az egyik alapja. Tehát gyakorlatilag, akinek nincs mestere, azt gondolom, az egy szegényebb ember, és hát az a mester, akinek nincs tanítványa, az is szegény. Már évek óta szó van az életmű kiállításomról, és most, mikor idén konkrétan meghívtak, akkor ezt én feltételnek, talán szemtelenség, de mégis azt mondtam, hogy csak úgy tudom elvállalni, hogyha hozhatom magammal 25 éve van meg az osztályom a Képzőművészeti Egyetemen, 25 év legjobb tanítványait, akik már ma művészek, őket is magammal hozom, illetőleg nekik is teret nyitok, hogy mutassák be önmagukat. Tehát igazából az én életművem, azt gondolom, hogy így teljes, így igazán megérthető. Én magam is így tudok, mint egy tükörbe belenézni. Nagyon fontos számomra, hogy együtt lássam a volt hallgatóimnak
kollégáimnak a munkáit, és az enyémekkel, az jó a közönségnek is, azoknak, akik szeretik a munkáimat, hogy megláthatják, hogy mi az, hol van a közös tér, és hol nyílnak meg az önálló személyes terek, amik már most már kollégáimnak az önálló munkássága.